I'm in the fat red six with 3 Spanish chicks. I'm bossed home like Mark Pitts, taking dirty flicks, go to platinum hits. We making fat records you can never forget from all you rap cats. Now I'm getting money, you making show stacks. This is how we ball, watch you all fall. Put your hands up where my eyes can see. Flip mode, it's about to make history. Give me one more chance, I'ma show you how to rampage dance. Keep my stance, 250 advance. New York to France, get up in your girl crotch, yes I'm top notch. Cartier flooded watch, you know the time. Rampage, bust the rhyme, still on your mind. I'ma show you how flip mode shine. Come on, come on, come on. People in the place, if you're with me then come on. Keep it moving, and if you're grooving with me, come on. Shaking your ass up everywhere, baby, come on. Come on, come on, come on, come on, baby, come on. People in the place, if you're with me then come on. Keep it moving, and if you're grooving with me, come on. Shaking your ass up everywhere, baby, come on. Come on, come on, come on, come on, baby, come on. 13 éves koromban kezdtem, de bátyámnak volt egy szórakozó helye, és ott kiesett a DJ-nek, és beálltam a helyére. Hát akkor még deckről diszkoztunk, tehát ez nagyon még az elején volt. Hát azóta folyamatosan lököm a funkit. Igazából nagy rész retro helyeken játszom, tehát ez a stílus megmaradt. Egy-két nagyobb helyen persze játszom mást is, de a retro meg a funky az mindig megmaradt teljesen. Tehát az az örök szerelmem, azon nőttem fel, mindennek az az alapja, tehát innentől kezdve ez az örök Isten. Hát én azt mondom, hogy ez 1-2 éven belül ez nagyon nagy lesz ez a dolog, folyamatosan növekszik, nézd majd 1 év múlva mi lesz. Imádok ilyen közegbe játszani, nézd rá az emberekre. Egyszerűen no feszkó, no feszültség, no para, jól érzik magukat. Hát a mostani zenékre nem nagyon figyelnek oda, összecsapják, az a lényeg, hogy minél többet el tudjanak belőle adni. Ezekre a zenékre még annak idején odafigyeltek. Volt, amikor 3 év alatt csináltak meg egy albumot, ebben van zene, tehát ez tényleg össze van rakva, ezeket szerintem a végtelenségig lehet 10 év múlva is játszani. Imádják az emberek. Tehát ezeket a zenéket végig feldolgozzák, és ugyanúgy megcsinálják house meg különböző verziókba, azért mert ezt tudják eladni. Tehát újat nem tudnak kitalálni, hanem tényleg ezekre építkeznek. Akkoriban a Telek azt gondolta, csinálunk valami jó funky zenét, csapjuk a gitárok közé. Diszkozok már, és én a funky nőttem föl, nekem a funky mindent jelent, és éppen ezért, hogyha azt játszhatom, amit szeretek, akkor az abszolút beteljesedés. Mondhatnám azt is, hogy egy egyszerű zenei orgazmus. Nagyon nehéz egy olyan közönséget találni, ahol egy olyan stílust, ami már egy kicsit a feledésbe merült, népszerűsíteni tudunk, és megtaláljuk azt a célközönséget, aki még szereti ezt. Well, the Illinois Central and the Southern Central Freight got to keep on pushing my mud. You know they're running late without love. Where would you be now? Most én sem vezek egy olyan bulit, ahova elmegyek, és csak 16 évesek vesznek körül. Én ezen a zenén nőttem föl, és ide kötnek a gyökerek. Tehát eljövök, és nem kell gondolkoznom, hogy ez most ki, mert a zene magáért beszél. Nem kicsit, hanem nagyon. Now that the party is jumping, with the bass kicked in and the Vegas are pumping, quick to the point, no faking, cooking MCs like a pound of bacon, burning them, getting quick and nimble. I go crazy when I hear a cymbal and a hi-hat with a souped up tempo. I'm on a roll, it's time to go solo. Van egy különlegesség is a mai este folyamán, mégpedig a Black Mix Cocktail. Miért jó, hogyha Black Mix Cocktail iszunk egy ilyen fekete estén?
Azért, mert ha bárki iszik egy ilyen koktélt, kap ajándékba egy ilyen kupon, ami a későbbiekben mindenféle kedvezményre fog jogosítani. Lesz egy webáruházunk, ott is nagyon jó kedvezményeket, illetve különféle szolgáltatásokat fogunk nyújtani, és ott mindig is fel lehet ezt használni. Valamint, aki ma iszik 3 ilyen Black Prince koktélt, kap 3 ilyen kupon, ami azt jelenti, hogy utána ajándékba adunk egy Film Juice energiaitalt. És hogy lehetek én igazi funky arc? Vigyázz sok koktélt, és hallgass sok fekete zenét! Ez egy ilyen gyönyörű emlék, hogy az emberek szeretnek újra átélni. És szerintem ezért is lesz ez a buli mindig teltházas. Mit szólsz ahhoz, hogy megszületett Magyarországon az első ilyen funky rap soul rádió? Épp itt volt az ideje. Tehát nagyon jó, hogy van rengeteg fajta rádiónk, régebbi zenével, újabb zenével, autentikus zenékkel. Ez a finom, ez az elegáns vonal, ez szerintem úgy hiányzott, és ezért jó is, hogy itt van. Hogyha le akarnál beszélni, akkor hogy beszélnél, hogy hallgassam a Lux Funkot? Hallgass 10 percig és rájössz.